Tisztelettel köszöntöm a fórum résztvevőit, és mielőtt az előadást elkezdeném, a jelenlévő középiskolai vendégeinket, középiskolából érkezett igazgatókat, pályaválasztási tanácsadásért felelős tanárokat és osztályfőnököket, arra hívnám föl, hogy mi jövő héten 5-én tartunk egy újabb nyílt napot. Ezt a nyílt napot 9 órakor fogjuk megint kezdeni, mint ahogyan ezt a korábbi alkalmakkor tettük. De ez a nyílt nap mégis különbözni fog az eddigiektől annyiban, hogy amint ez ma elhangzott, már meg fog jelenni a pótkötet. Tehát egészen konkrétan lehet kérdéseket föltenni majd az egyes szakpárosítások vonatkozásában. Másrészt pedig lesz lehetőség arra a bizonyos e-felvételire. Ez azt jelenti, hogy a díszterem előtt standokat fogunk elhelyezni, ahol egyrészt bemutatásra kerül az e-felvételi, másrészt pedig, ha van kedve valakinek, ott segítséggel akár azonnal is jelentkezhet egy adott szakpárra, vagy bármilyen más szakra. Ugyanakkor, ami korábban nem volt, a diákhitel 2-vel kapcsolatosan is lesz majd tájékoztatás, tehát szerettük volna még részletesebbé, még konkrétabbá tenni a nyílt napnak a programját. Tehát én azt gondolom, érdemes eljönni, érdemes küldeni a végzős diákokat, nagy szeretettel várjuk őket, és lehet kérdezni. Régi ábrát szeretnék mutatni, amelyet most pusztán csak azért hoztam ide, hogy láthatóvá váljon, hogy az alapképzés mellett, amiről már eddig is szó volt, megjelent az osztatlan képzés, tehát ez a bizonyos új típusú tanárképzés még tovább színesítette a felsőoktatás új képzési szerkezetét. Az Eszterházy Károly Főiskolán nagyon széles a kínálat, örömmel nézhetünk rá a gyönyörű portfólióra. 8 felsőoktatási szakképzésünk van, ez kevesebb lett, mint a korábbi, úgyhogy itt most ellent mondanék saját magamnak, mi szeretnénk sokkal több felsőoktatási szakképzést, de jelen pillanatban csak ennyit lehetett a kormányrendelet alapján meghirdetni. Viszont 30 alapképzési szakunk van, és erre a 30 alapképzési szakra 35 mesterképzés épül. Ez a 35 mesterképzés 26 tanári szakképzettség és 9 disziplináris mesterképzés. És emellett, ugye a 26 tanári szakképzettség mellett 56 szakpárt kínálunk az osztatlan tanárképzésben, amelyet még majd karonként részletezni is fogunk. Ez a bizonyos O betűvel jelzett 53 szakpár, az ott nem nulla, hanem egy O betű, ez a jelentkezők esetében nagyon fontos információ, nehogy összekeverjék az M és az O betűt, mert az egészen mást fog jelenteni. Szakirányú továbbképzések és szakvizsgák is választhatók az Eszterházy Károly Főiskolán, és hát nem most, nem ebben a felvételi eljárásban, más határidőkkel, de a doktori iskolákra is lehet jelentkezni. Érettségi bizonyítvány birtokában már ugye az eddigiekben is elhangzott, gazdagabbak a lehetőségek, nem csak felsőoktatási szakképzésre és a hagyományos bolognai típusú alapképzésre, hanem az osztatlan tanárképzésre is lehet jelentkezni. A 4 karunk zászlói itt láthatók, bocsánat, és most el szeretném mondani, hogy az osztatlan tanárképzés karok alatt van meghirdetve, tehát így kell majd keresni a középiskolásoknak a tanári szakpárokat, és ez nagyon fontos. Ha karonként nézzük a kínálatot, akkor az alapképzési szakok gyakorlatilag nem változtak, tehát az alapképzési szakirányokkal együtt vannak meghirdetve. A bölcsészettudományi karon, amint látható, anglisztika, elektronikus ábrázolás, énekzene, germanisztika, képi ábrázolás, magyar, plasztikai ábrázolás, szabad bölcsészet és történelem alapképzési szakok vannak. Ezek a szakok aztán
lehetőséget kínálnak a disziplináris mesterképzésre és a tanári, a hagyományos típusú tanári mesterképzésre való tovább menetelre. 2016-ig lesz lehetőségünk az alapképzésre épülő tanári mesterképzés meghirdetésére, ami azt jelenti, hogy jó pár évig a két típusú tanárképzés párhuzamosan megy egymás mellett. Szintén a Bölcsészettudományi Karon az osztatlan tanárképzési szakok kínálatát láthatjuk. Itt nem szeretném elismételni, két előadás is utalt arra, hogy milyen módon lehet jelentkezni, csak azt szeretném jelezni, hogy szakpárra jelentkezik a középiskolás, tehát nem tud egyenként jelentkezni a szakra, szakpárra jelentkezik, és ezek a szakpárok a legördülő anyagban karonként találhatók meg, tehát érdemes végignézni majd az egész kínálatot. A gazdaság és társadalomtudományi karon az alapképzési szakjaink a következők: emberi erőforrások, látható szakirányokkal, gazdálkodási és menedzsment, gazdaságinformatikus, kommunikáció és médiatudomány, nemzetközi tanulmányok és turizmus vendéglátás szak. Itt egyetlen egy osztatlan szak van, az a bizonyos közgazdász tanár, és 2013-ban ez lesz az egyetlen szakmai tanárképzéssel foglalkozó szakunk, de 2014-től már ez szaporodni fog, a pedagógia tanár is csatlakozni fog hozzá. A gazdaság és társadalomtudományi karon van jelenleg a legtöbb felsőoktatási szakképzés: gazdálkodási és menedzsment, gazdaságinformatikus, emberi erőforrások, kommunikáció és média, valamint a turizmus és vendéglátás felsőoktatási szakképzések. Ezek azok a szakképzések, amelyekből aztán megfelelő kreditbeszámítással és az alapképzés megfelelő bemeneti feltételeivel összefüggésben tovább lépési lehetőség van az alapképzés felé. A harmadik karunk a tudás, tanárképzési és tudástechnológiai kar. Az itt látható alapképzési szakok az andragógia, csecsemő és kisgyermeknevelő, informatikus könyvtáros, mozgókép kultúra és médiaismeret, pedagógia és szociálpedagógia alapképzési szakok. Fel szeretném hívni a figyelmet, hogy az informatikus könyvtáros alapképzési szak esetében távoktatási forma is létezik, tehát néhány konzultációval, távoli kapcsolattartással a nappali szobából el lehet végezni egy szakot. A tanárképzési és tudástechnológiai kar osztatlan tanárképzési szakja egy művészetközvetítő szak, a média, mozgókép és kommunikáció tanár. Itt két korábbi szak is összeházasodott, tehát nincs már külön kommunikáció tanár, itt a média, mozgókép és a kommunikáció tanár együtt jelenik meg, és a pedagógia tanár, amely ebben az évben még nem választható. Fönnmaradt a diámon, ez 2014-től választható csupán. Ennek a karnak felsőoktatási szakképzései is vannak, kettő. Az alapképzésben már olvashattuk a csecsemő és kisgyermeknevelő, valamint egy vadonat új, a televíziós műsor készítő szakirányú továbbképzés, vagy felsőoktatási szakképzés, amelynek a kommunikációs BA-s alapszak a megfelelő alapképzési szakja. A természettudományi karon biológia, földrajz, kémia, környezettan, matematika, programtervező informatikus, rekreáció, szervezés és egészségfejlesztés, sportszervező és testnevelő edző szakjaink vannak. Itt is nagyon színes a kínálat. Az osztatlan tanárképzési szakok esetében szintúgy: biológia tanár, földrajztanár, informatika tanár, kémia tanár, matematika tanár és testnevelő tanár. És itt szeretném elmondani azt, hogy rektor úr mutatott az előbb egy diát, ahol kékkel szerepelt az etika, ami a kék szín azt jelentette, hogy osztatlan tanárképzésben közismereti szakkal és művészetközvetítő tanárképes szakkal is párosítható, míg a zölddel jelzett volt az énekes, a rajzos és a mozgóképes tanárszak,
az egymással is párosítható. Tehát itt tulajdonképpen a természettudományi karral a végéhez értünk a kínálatnak, összesen 14 szakja van az Egri Eszterházy Károly Főiskolának, amely megfelelő párosításokkal 53 szakpárt jelent 2013-ban. Ez gyakorlatilag azt jelenti, hogy aki jelentkezik, az nagyon széles kínálatból választhat, és amint az a rektor úr előadásában elhangzott, a későbbiek folyamán még nagy mozgástérrel is rendelkezik. Tehát én úgy gondolom, érdemes érettségi után bejönni az osztatlan tanárképzési szakra. A természettudományi karnak egyetlen felsőoktatási szakképzése van jelenleg, a programtervező informatikus. Én ennyiben szerettem volna összefoglalni a képzési kínálatot. Én azt gondolom, hogy nagyon, nagyon széles a paletta, és az Eszterházy Károly Főiskola továbbra is várja a jelentkezőket. És hát legelső sorban azt szeretném kérni a középiskolákból érkezőktől, hogy 5-én jöjjenek el, hozzák a diákjaikat, küldjék a diákjaikat, mert most már gyakorlatilag minden képzésről úgy tudunk beszámolni, hogy ezek a képzések meg vannak hirdetve a továbbtanulást hirdető anyagban. Köszönöm a figyelmet! Én a február 6-ai nyílt napunkra is szeretném felhívni most itt a figyelmet, hiszen azok a középiskolás kollégák, akik esetleg a tantestületben tudnak olyan személyről újabb tanári szakon szeretnének tovább tanulni, a mesterképzésbe való belépés feltételeiről, annak sajátosságairól. Február 6-án délután 3:30-kor fogunk szólni itt a díszteremben, ezen az emeleten. Hát a színes képzési kínálat nagyon vonzó egy-egy felsőoktatási intézményben, de milyen plusz szolgáltatást tud még a hallgatóinak nyújtani, milyen lehetőségek vannak a szabadidő hasznos eltöltésére, illetve kimondottan a szakos tanulmányok mellett még milyen plusz juttatásokban részesülhet a hallgató, erről Kistóth Lajos rektor helyettes úr fog most szólni. Szép jó napot kívánok mindenkinek, és gondolom én, hogy itt a végén egy picit úgy levezetőben, egy kicsit ilyen promócióval foglalkozó témakörben szeretnénk bemutatni azt, hogy egyáltalán tényleg mi az, ami vár itt a hallgatóra. Olyan módszert próbáltam választani, hogy mivel itt 20 perc áll rendelkezés, és majdnem azt mondom, hogy utolsóként még ezt sem szeretném, nem hogy túllépni, hanem szeretnék benn maradni a 20 percben, hogy inkább azzal a módszerrel, hogy bemutatni, hogy egy picit, hogy mi is érdekli a hallgatókat általában ebbe a témakörbe, amikor mondjuk hozzánk akar jelentkezni. Ezért lényegében az előadásom alkalmával egy pár olyan kérdést próbáltam megfogalmazni, vagy próbáltam ide kivetíteni, amit a hallgatók föltesznek azon a honlapon, amit egyébként mindenkinek javaslok, hogy kísérje figyelemmel. Ugye évek óta próbáljuk ezt működtetni, a Kérdezni szeretnék címszó alatt, és ez nagyon jó azoknak is, akik tényleg meg akarnak bizonyos információkat tudni, de nagyon jó nekünk is, mert körülbelül átlátjuk azt, hogy mi is érdekli a hallgatót, amikor ide akar jönni hozzánk. Úgyhogy egy pár ilyen kérdésen mennék végig. Az első ilyen kérdés, látjuk azt, hogy Egerben, a Gárdonyiban érettségizem, Budapesten szeretnék tovább tanulni, de a szüleim nem tudnak támogatni. Van-e különbség az ELTÉ-n és az EKF-en kiadott diploma között? Ön mit javasolna a helyzetemben? Hát ugye erre nagyon egyértelmű a válasz, de mielőtt a válaszra azt mondanám, hogy nincs különbség, ugye azt kell mondanom, hogy nagyon érdekes, hogy manapság ez a kérdés nagyon sok hallgatóban felmerül. Ma itt a tanárképzésről elég sokat hallottunk. Hát azt kell néha mondanom, hogy ma egy
iskolai igazgatónak egyfajta kataszterre van lassan szüksége ahhoz, hogy a diplomákat be tudja sorolni, mondjuk, hogyha egy újdonsült, felvételiző pedagógus van nála, hogy egyáltalán hol végzett, mit végzett, főiskolai, egyetemi, és a Bologna melyik szintjén, stb. Stb. Tehát tényleg nem is csoda, hogy a diákban felvetődik a kérdés, hogy van-e különbség az Egerben, illetve az ELTE-n szerzett diplomak között. Én azt gondolom, hogy ez manapság, amikor egyrészt a felsőoktatásban tanulni, mondjuk meg őszintén, hogy nem olcsó dolog, ezért nyilván mindenkinek azt tudjuk javasolni, hogy lehetőleg próbáljon a lakóhelye közelébe egy elfogadható intézményt találni. Hát az egrieknek, Eger környékén ugye mindenképpen azt javasoljuk, hogy az Egri főiskolán szerezzen diplomát. Tervezem, hogy Egerbe az LKF-ra adom be a jelentkezésemet, milyen esélyem van, hogy felvesznek és elindul a képzés. Hát megint nagyon egyszerű, rövid a válaszom, itt hallottuk, hogy a diáknak nem csak Egerbe, majdnem minden nagy esélye van, hogy felveszik, hiszen tényleg ilyen szempontból ezek a szabályozók addig finomultak itt most január végére, hogy akik nagyon izgatottak voltak decemberben, azok most tényleg, ahogy főosztályvezető asszony mondta, megnyugodhatnak, mert nagy valószínűség szerint ugye sikerül bekerülniük. Hát én azt tudom mondani, hogy az pedig, hogy nem indul a képzés, nem jellemző nálunk. Ugye én magam sem nagyon emlékszem arra, hogy ez problémát jelentett volna bármikor is, de itt kérdeztem épp a kollégákat, ők is azt mondják, meg kell nyugtatni a hallgatót, mert nincs ilyen veszély. Mikortól kapna egy hallgató tanulmányi ösztöndíjat, milyen tanulmányi eredményt kell, hogy ösztöndíjban részesülhessen valaki, mekkora a legnagyobb összeg? Hát az az igazság, erre a kérdésre azt tudom mondani, hogy annyi fajta szép anyagot kiadtunk az utóbbi időben, hogy azt javaslom a hallgatónak, hogy tájékozódjon, mert rendkívül széles a paletta, nagyon sok lehetőség van. Hát ugye a legnagyobb összeg az, hogy ha mégis kell valamit mondani, akkor azt mondjuk, hogy minden szakon, hiszem évek óta ez így van nálunk, hogy a legjobb tanulónak adunk egy 100 000 forintos ösztöndíjat. De hogyha ugye a hallgató a sorrendbe ezután következik, az is számíthat ilyen 60-80 000 forintra. Na most ugye, ha ezeknek az összegnek a nagyságrendjét a mai gazdasági tényezők között elemezgetjük, akkor azt kell mondanunk, hogy nem marad el túlzottan ugye egy diplomás pályakezdő fizetésétől. Ráadásul ugye itt általában, hogy szoktuk mondani, nettóba beszélünk. És hát nagyon fontos az, hogy mi magunk is szeretnénk mindenféle olyan lehetőséget megteremteni a hallgatónak, hogy egyáltalán azokban a társadalmi viszonyokban, amelyekből ők jönnek, anyagilag is jó kínálatunk legyen. Így például érdemes tájékozódni afelől is, hogy aki, és bátran mondjuk vegye fel a diákhitel 2-t. Ugye nem túl népszerű manapság ilyeneket mondani, aki a hitelre próbálja rászedni a hallgatót, de ebben az esetben a hitel, én azt gondolom, hogy tényleg jó, fel kell venni a hitelt. Már csak azért is, mert például az Egri Főiskola abban a pillanatban 300 ponttól 12 000 forinttal indítja ugye, a teljes képzési idejű hallgató ösztöndíját. De akkor felvette a diákhitel 2-t. Sőt, ugye 300 pont felett pontonként emelkedik, ugye, 40 forinttal pontonként, és ha ezt beszorozzuk, akkor szintén egy egész normális összeg jön ki. Úgyhogy érdemes tájékozódni ezen a területen. És hát sok más egyéb ösztöndíj, tehetséggondozó, alapítványi támogatás, amit itt Egerbe elérhető. Azt hallottam, hogy a főiskola biztosít a hallgatóinak laptopot. Jók az információ, igen, hogyan lehet igényelni? Hát most egy kicsit bajba vagyok, mert mikor még készültem erre, akkor gondoltam, na itt most akkor, hogy úgy mondjam, elkábítom a közönséget.
Hát most per pillanat abban a helyzetben vagyok, hogy picit türelmet kérek a most első éves hallgatóktól is, mert hát ahogy szoktuk mondani, pici homokszem van a gépezetben. Ugye 6 éve visszük ezt a laptop programot, és az országban mintaként, modellként rendkívül jó tapasztalatokkal. Ugyanis ugye ennél egy percet elidőznék a dolognál, mert azt hiszem, hogy érdemes ezt hangsúlyozni, aláhúzni, hogy ma a felsőoktatásban diplomát szerezni elektronikus környezet felhasználása nélkül, hát én azt mondom, hogy szinte lehetetlen, elképzelhetetlen. A másik, hogy a szolgáltatás támogató oldalon olyan befektetések történtek az országba, hát csak példaként mondom, hogy az EGRI főiskola 100 és 200 millió forint között költött, hogy a hálózati szolgáltatása rendben legyen. Több 10 000, sőt 100 000 forintot költött az EGRI főiskola az elektronikus tananyagok előállítására. Szerintem a körbenézek itt ülő főiskolai tanárok mind túl vannak több elektronikus tananyag fejlesztésén, készítésén. Na most, ha hozzáteszem, hogy ha nincs a hallgatónak ilyen eszköze, akkor ezt nem tudja használni. Se a hálózati szolgáltatásokat, se az elektronikus tananyagot, és így tovább. És miután nem várható el tőle, hogy jelenleg a szülő ezt mindenkinek meg tudja vásárolni, tehát valamilyen konstrukciót ki kell találni. Tehát ez egyszerűen nem technikai kérdés, vagy technológiai kérdés, hanem egyszerűen a mindennapi hatékony munkának egy fontos eszköze. Az már csak egy non plus ultra, hogy aki így kerül ki a munkaerőpiacra, azt ott szívesen fogadják, mert hogy számítógépes írástudása valószínű rendben van. Úgyhogy én nagyon remélem, hogy ezek az adminisztratív akadályok, ezek hogy mondjam, eltűnnek, és EGER tovább tudja vinni a laptop programját. Tehát most azt tudom mondani a következő évi hallgatóknak is, hogy szerintem jöjjenek EGERbe, addigra ez rendben lesz, ez a homokszem el fog tűnni. Ugye itt éppen előszedtem egy képet, ahol még boldogan adtam át egy ilyen eszközt az első éves hallgatóknak. EGER-től 300 kilométerre élek, ha felvételt nyerek az önök intézményébe, kaphatok-e kollégiumot? Hány férőhelyen rendelkeznek, milyen a kollégium állapota, vagy inkább albérletbe menjek, mit javasol? Hát, nagyon tudjuk javasolni a kollégiumot. Ráadásul fantasztikus kínálatunk van, ugye? Itt a képeken lehet látni ennek különböző módozatait, és ugye, és hát az Almagyar Dombi, ugye az apartmanok, a Leányka úti, a Sasúti kollégium, különböző komfortokkal, különböző férőhelyjel, és különböző összegekbe, 13 000, 16 000, 14 000, 9 000, tehát majdnem azt mondom, hogy a komfortok között lehet választani, és hát ha itt a gyönyörű kampuszunkra felülről ránézünk, ugye, akkor azt is lehet látni, hogy ez a mindennapi földrajzi környezet is valami fantasztikus, és nem csak belülről komfortosak ezek, hanem az elhelyezkedése is rendkívül szerencsés ezeknek a kollégiumoknak. Tehát mivel a kollégiumi férőhelyünk itt több száz, hogy mondjam azt a Leányka úti, amit itt látunk ugye megnyilazva itt elől, 400 férőhelyel 14 000 forintért kínálja a nagyon komfortos férőhelyét. Azt hallottam, hogy a főiskola rendelkezik szakkollégiummal, ha igen, akkor milyen lehetőségeim vannak? Hát az utóbbi időben, megmondom őszintén, bár nem az én területem, mint rektorhelyettes, hanem rektorhelyettes asszonyé, de a tehetséggondozásban valami fantasztikus fejlődést lehet látni. Ez elsősorban két területen, a tudományos diákköri munkába és a szakkollégium munkájába csapódik le. A szakkollégiumban a Kepes György szakkollégium az, amit említenék mindenképpen. Egyrészt azért,
mert hogy itt nyílik a hallgatónak lehetőség arra, hogy aki a tudomány területén többet szeretne tenni, olvasni, beszélgetni róla, stb., az itt megteheti. De van még egy nagyon fontos dolog, ami manapság azért a felsőoktatási, szociális környezetben rendkívül fontos, az, hogy közösségteremtő. Tehát nagyon jó közösségek, tudományos, szakmai közösségek jönnek létre. Megemlítek egy másik szakkollégiumot is, ami majdnem azt mondom, hogy bontogatja szárnyait, ez a Roma szakkollégium. 2011. decemberében jött létre. Jól tudom, 10 felett van jelenleg a létszám, és nagyon szépen kezdenek Kálai Ernő tanárúrral dolgozni, sőt a középiskolai inkubáció területén is egyre többet hallani, hogy fejtenek ki tevékenységet. Tehát ezen a területen is rendkívül pozitív dolgokat tudunk mondani. Középiskában az Arany János tehetséggondozó programban vettem részt, a főiskán van-e lehetőség hasonló programban részt venni? Ha jól olvastam, vagy jól emlékszem, de a kollégák kijavítanak, ha nem, hogy talán ez tényleg egyedülálló az intézményünkben, hogy mi ezt a középiskolai programot folytonosan szeretnénk továbbvinni, és ezért anyagilag is teszünk. Tehát lényegében az a teljes képzés idejű hallgató, akit fölvettünk, és korábban a középiskolába, ebben a tehetséggondozó programban részt vett, annak 25 ezer forint ösztöndíjat adunk havonta, tehát ez egy igen jelentős összeg ilyen szempontból. Úgyhogy akik ilyenben vesznek részt a középiskolában, tényleg nézzenek szét, mert akkor tényleg érdemes Egert választani ebből a szempontból. Olvastam, hogy az EKF könyvtára igen jól felszerelt, na ennek örülök én is, mert a könyvtár az szerintem a főiskola legfontosabb objektuma. Mit jelent ez? Tavaly is, és az idén is OKTV-n veszek részt magyarból. Van-e lehetőség tudományos munkát folytatni ezen a szakon a főiskolán? Segítenek a felsőéves hallgatók vagy oktatók? Hát azt hiszem, amit az előbb elmondtam, az OTDK területén fantasztikusan szép eredményeink vannak. És hát a könyvtárunk, én azt kell mondanom, hogy ha szabad a fantasztikus szót használni, de ezen kívül talán tartalmasabb, ha azt mondjuk, hogy igen jól felszerelt, igen jó állománnyal rendelkező. Ugye, ha egy ilyen felsőoktatási intézmény kimondja azt mondjuk, hogy 500 ezer kötetnyi könyv áll rendelkezésére itt a Líceumban, akkor én azt gondolom, hogy sok-sok egyetem, hogy úgy mondjam, akár cserélne is velünk ezen a területen, hiszen tudjuk jól, hogy egyrészt nagyon munkára serkentő, a kreativitást előidéző környezetbe lehet dolgozni, mint ahogy a képen is látjuk. Nagyon jó felszerelt ez a könyvtári környezet. A másik pedig, hogy még egyszer mondom, hogy nagyon jó a gyűjtemény. Ha még ide veszem az épületbe ugye az Eszterházi muzeális gyűjteményt, ami közel 20 ezer kötetnyi, és egyedülálló, és élő könyvtárként a hallgató számára elérhető, akkor pedig tényleg azt mondom, hogy ez egy egyedüli lehetőség itt az intézményben. Sajnos nincs még nyelvvizsgám. Folytatnám a német tanulást a főiskán, felvesznek a programtervező informatikus szakra, mennyit kell érte fizetni, van-e lehetőség helyben nyelvvizsgát tenni? Hát, ugye a főiskola stratégiájában három kulcs szó, ha szabad mondani, hangzott el a legtöbbet az elmúlt évtizedben. Az egyik az előbb említett számítógépes írástudás, a másik az idegen nyelvtudás, a harmadik pedig a gyakorlati felkészítés. Azt mondtuk, hogy Egernek ebbe a háromba kellene kitűnni a többi felsőoktatási intézmény közül. Hát most hadd ne mondjam, hogy melyiknél hogyan sikerült kitűnni. Talán a nyelvvizsga területén is ilyen figyelemre felhívtuk néha, sajnos nem pozitív oldalról mindig, de mégis azt mondom, hogy a kínálatunk rendkívül jó. Minden elsőéves hallgató ugye lehetősége nyílik arra, hogy hetente 4 órába felkészítse önmagát a nyelvvizsgára. Bizonyos karokon
kísérleti, úgynevezett pilot projektbe, pedig kivételesen 8 órába próbáljuk azokat a hallgatókat elvinni, akik tényleg azt mondják, hogy elsőből ők mindenképpen szeretnék ezt megtenni. Az eredmények, hogy lehet ezt szépen fogalmazni, hogy bizakodásra már-már néha azért adnak némi okot, de azt kell mondanom, hogy mikor a diplomát osztjuk, azért néha el vagyunk keseredve. Tehát még újabb és újabb lehetőségeket kell kitalálni, de ígérem, hogy gondolkodunk ezen. Egyet még megjegyeznék, hogy ettől az évtől kezdődően már kínai nyelvet is lehet Egerbe tanulni. Én azt gondolom, hogy manapság a kínai nyelv talán a gazdasági szférában talán még nagyon hasznos is lehet. Egy kicsit ugye kuriózum is a hallgatók számára. Jelenleg 2 csoport készül kínai nyelvből. És van egy anyanyelvi kínai tanárunk. Van-e lehetőség a főiskolai évek alatt külföldön tanulmányokat folytatni, ha igen, mely országokba? Megint azt mondom, hogy ha ma hallgató lennék, ugye, vagy hallgatók lennénk, akkor ilyen helyzetben talán soha nem volt, legalábbis az én praxisom, gyakorlatom alatt a hallgató, hiszen ugye összeírattam itt egy pár olyan országot hirtelen, ahova mennek vagy mentek hallgatóink az elmúlt időszakban. Tehát véleményem szerint maga a lehetőség az fantasztikusan adott mindenki számára. Ezeken kívül egészen egzotikus lehetőségeik is vannak. Most ugye nem mondom, de mit évekig az informatikus könyvtáros hallgatók Egyiptomba mentek tanulmányútra. Most egy kicsit ott zűrös a helyzet, azért nem nagyon engedjük a hallgatókat. De a filmeseket ugye Szentpétervárra nagyon szívesen engedtük, mert egy rendkívül jó szakmai környezetbe mentek, és így tovább. Tehát csak megnyugtatni tudjuk az idejövő hallgatókat ebből a szempontból. Na, ez is jó kérdés. Aktívan sportolok, kézilabdázom, de nem testnevelés szakra szeretnék jelentkezni. Van-e lehetőség a sporták további folytatására? Vagy milyen más sportolási lehetősége van egy hallgatónak a főiskolán? Szeretnék többet tudni a szabadidős lehetőségekről is. Hát én gondolom, hogy a illető kolléganő oldalakat tudott írni erről válaszként, ugye ezen a fórumon, hiszen azt tudjuk elmondani, hogy a sport területén a magyar felsőoktatásban bizonyos sportágakban kiemelkedő az intézmény teljesítménye. Ugye 4 élvonalbeli csapatunk működik. Hát szívesen mondjuk el, ugye a vízilabdában ott vagyunk az OB1-be, ugye, tehát világszínvonalon lehet mondani nyugodtan, ugye. Kézilabdában ugye a NB1-B osztályban vannak a lányaink és a fiúk is, sőt a lányok jelenleg első helyen vannak, tehát valószínű NB1-be kerülnek a következő évadba. És hát ott vannak a kosárlabdások, akik azt mondom, hogy szintén az újság hasábjairól hétről hétre gyönyörű eredményeket lehet látni tőlük. Az EGRI főiskolának ebben is van 2 stratégiai eleme. Az egyik az, hogy a felsőoktatás elválaszthatatlan a versenysporttól, az élvonalbeli sporttól, mert pont olyan korú emberek járnak a felsőoktatásba, akik a sportba ebbe az időszakba tudják a legnagyobb teljesítményt leadni. Tehát a felsőoktatás ezt nem kerülheti meg. Erre rossz példaként Magyarország egyébként jelen pillanatban, mert szoktuk mondani, hogy nagyon-nagyon mélyen van a felsőoktatási versenysport. Én nagyon örülnék, ha ebbe valaki egy mélyebb elemzést tenne, hogy Magyarországon például az EGRI törekvések ezek hol tartanak ebbe. Tehát, és van még egy fontos érvünk emellett, az, hogy a sportban nagyon fontos az életpálya. Tehát az, hogyha egy sportoló erre adja a fejét, és közben azért diplomát is akar szerezni, akkor ezt egy ilyen kulturált környezetbe, pedig pedagógiailag támogatva tegye meg. Ezért elárulom, hogy egyre gyakoribb,
hogy a felvételi időszakban családok jelennek meg hétvégén, nézik végig a kampuszunkon a sporttelepenket, hogy ide hozzák-e gyermekeiket, annak érdekében, hogy az a gyönyörű családi terv is megvalósuljon, hogy a gyerek élvonalba csúcseredményeket érjen el, de a diploma is meglegyen. Úgyhogy ezen a területen tényleg valószínű, hogy tudjuk agitálni. Ugye ezek a képek mutatják, hogy egy-egy szép pillanatát, illetve hát a gyönyörű sporttelepünket ugye a kampuszon. Mozgóképkultúra, médiaismeret szakra szeretnék jelentkezni, milyen gyakorlatokra számíthatok, hol kell a gyakorlatokat végeznem. Azt kell mondanom, hogy világszínvonalú gyakorlati helyeket tudunk kínálni. Egyet akarok itt megjegyezni, hogy ez évtől kezdődően a televízió műsorgyártó asszisztens területén is nyitunk egy újabb lehetőséget. Ugye ez az úgynevezett FOX, a rövidítésben bizonytalan vagyok, de FOX képzés, ugye? Mert mindenféle van forgalomba, de főosztályvezető asszony ezt használta, úgyhogy próbálkozom én is ezzel. Jó. És hát fantasztikus gyakorlati hely, ugye a Liceum Televízió, úgyhogy nagy szeretettel várjuk a hallgatókat erre a területre. Milyen lehetőségek vannak az alapképzés után? Na hát itt rövidítek most, mert ezt az előttem lévő kollégák ugye elmondták, hogy mesterszinten gyönyörű lehetőségeink vannak, és a két doktori iskola, ugye a történelmi és a neveléstudományi doktori iskola pedig egészen, ahogy szokták mondani, a csúcsokig, vagy ennek a piramisnak a tetejére viheti a hallgatókat. Én remélem, rövid voltam. Köszönöm szépen a figyelmet.